A kérdések feleletek időszaka következik. And now I would like to open the floor for questions. Kérem, hogy aki föltartja a kezét és kérdez, mutatkozzon be. Please, those who raise their hand and ask és hogyha questions. szervezetet képvisel, akkor mondja meg, hogy Please introduce yourselves by your name, and if you are representing an organization as well, please say the name of your organization too. és ismételten különösen kérem, hogy fogja rövidre a kérdést. And once Hogy again, minél többen kérdezhessen. may I stress again, please try to be as brief and concise as possible so that we will have time for as many questions as possible. Eszter, képes vagy röviden kérdezni? Can you ask a short question? Akkor is Eszter vagyok, a Jutat TV-től és a Békekör tagja is vagyok. My name is Először is and I'm also a member of the Peace Circle. igen, szégyellem, mint magyar állampolgár azt, hogy a magyar kormány viszonyul Izraelhez. Azokat a szavakat szégyellem, amelyeket Szijjártó Péter tegnap elmondott. First and foremost, as a citizen of Hungary, I must say that I am ashamed for the position that is represented by the government of Hungary. I am ashamed of the words that were uttered by Minister of Foreign Affairs Peter Szijjártó yesterday. Aki teljes mértékben azt mondta, hogy Izraelnek joga van az önvédelemre, whose statement and message was only and without reference that Israel has the right to defend itself. és azt gondolom, hogy az a nonsense, amit ő mond. I believe, however, that his statement was nonsensical. És itt jön a kérdés rész. And now the question. Egy ír európai parlamenti képviselő elmondta, hogy mindenki csak beszél, bla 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 bla. Egyedül a hutik tettek valamit a palesztinokért, azzal, hogy blokkolják az izraeli hajókat, hogy feljussanak a Vörös-tengeren Izrael csücskébe. So an Irish member of the Irish Parliament made a statement the other day arguing that everybody was only making statements to no avail, to no effect. Only the Houthi group made anything in substance by blocking the ships and preventing them from making it to reach Israel. Azt szeretném kérdezni, hogy mi van azokban a hajókban, tehát miért fontos blokkolni ezeket a hajókat, hogy feljussanak Izraelbe? Fegyver vagy élelmiszer, csak mi az célja ennek a úti blokkolásnak? I would like to ask you, what is the cargo of these ships? Is it arms, is it weapons, or is it foodstuffs? Why is it important to block these ships and prevent them from reaching Israel? Can we get the questions and then we answer? Először kérném a kérdéseket, és aztán fogom őket megválaszolni. Feri? Le? Can I? Én? A hölgy jelentkezik. Átengedem Feri, mondja. Excuse me. Kekecs Ferenc, nyugdíjas újságíró vagyok. Először is mélységes részvétemet szeretnék kifejezni az ártatlanul elpusztult és pusztuló palesztin civilek ügyében. First and foremost, I would like to express my deepest condolences for the innocent victims of Palestine who have lost their lives. Jó, a két kérdésem van, a következő. Elégedett-e nagykövet úr a világ, és különösképpen az iszlám világ, az arab világ reakciójával, szolidaritásának a fokával? A másik... questions. Question number one is whether Your Excellency, you are satisfied with the level of solidarity expressed by the world in general and by the Muslim world and the Arab countries in particular. A másik, hogy ítéli meg a nagykövet úr a Hamasnak a szerepét a palesztin-izraeli konfliktusban? And the other question is, what is your view of the role of Hamas in the Palestinian-Palestine-Israeli conflict? Én Szilvási Péter vagyok, és Péter. Péter, Igen, és nagyon köszönjük, teljesen egyetértek nagykövet úrral.
Thank you very much. I fully agree with Your Excellency. És a kérdésem előtt azért két kiigazítás. Az első az, hogy már az 1947-es kétállami felosztás is szembe megy a nemzetközi joggal, tehát azt azért szögezzük le, hogy az már azon alapult, hogy izraeli megszállást legalizálják. Tehát aki azt mondja, hogy a kétállami megoldás az tulajdonképpen a non plus ultrája a nemzetközi jognak, az nem igaz, mert a nemzetközi joggal szembe megy már az 1947-es felosztás, hiszen a zsidók nem egy lakatlan területre érkeztek Palesztinába, hanem ott élő népesség volt. Tehát azért ezt tisztázzuk. So before I ask my question, I would like to make two corrections or emphatic statements. Already the two-state solution of 1947 was a violation of international law. It only legalized an existing occupation, because it's a fact that this division was illegal, was against the international law, because the Jewish settlers did not arrive into an uninhabited area. Palestinian people have lived there already. A második korrekció, én nagyon tisztelem és kedvelem a Simo Endre elnök urat, meg az egész misszióját, de vissza kell utasítsuk azt a mindnyájunknak azt a megjegyzését, hogy mi egyformán, tehát se nem Izrael és se nem Palesztina oldalán nem állunk. Nem a palesztin nép gyilkolja le a zsidókat Palesztinában, hanem az izraeli hadsereg gyilkolja le a palesztinokat. Bocsánat, ez nem Corrective statement is as follows. I have full respect for the President of the Peace Circle of Hungary, Endre Simo. However, I must refute the statement he made here tonight, according to which the Peace Circle does not stand in favor of either Israel or Palestine. It is not Palestinian people, it's not Palestine that is murdering and killing Jewish people, it is the IDF that does so. I mean, is murdering Tehát ugye erkölcsös ember soha nem tehet egyenlőségjelet a népirtás és a népirtást elszenvedők közé. So an ethical human being can never equate genocide and the perpetrators of genocide. A kérdésem a Hamasra vonatkozik, mégpedig abban az értelemben, hogy most már Borrell is kimondta az Európai Unióból, hogy ugye a Hamas Izrael fizeti, de ezt megírta a Jerusalem Post, megírta a Haaretz is. And my question regards Hamas, because it's already, Borrell already said, representing the European Union, that Hamas is being financed by Israel, but that much has already been published by the Jerusalem Post as well as Haaretz. Nagyon jól tudjuk, hogy az összes szélsőséges szervezetet már a 90-es évek, tehát már az idősebb Bush idejétől kezdve az Al-Qaidát, a Hamaszt izraeli és amerikai pénzen hozták létre. És az egésznek a lényege, a szarkeverés az, hogy a palesztin népet valóban provokálják és belerángassák. A kérdésem konkrétan az, igen, hogy meddig tűri Gáza népe, meddig hagyja magát félrevezetni a Hamas által, ők nem képviselik a palesztin népet, kihasználják a palesztin népet. A Hamasnak a vezetője Izraelben gyógykezeltette magát Netanyahu külön kérésére. Ezeknek nem számít a palesztin nép. Értsük már meg, izraeli, amerikai pénzzel létrehozott szélsőséges szervezetek, akiket le kell ráznia a palesztin népnek magáról. Mi a kérdés? Ez a kérdés, hogy meddig tűri még Gáza népe, hogy félrevezessék a Hamas, aki egy fizetett, nem képviseli a palesztin népet. És azt el kell mondjuk, hogy Cisjordániában a Fatah, az tényleg jelenleg az egyetlen igazi, valóban törvényes képviselete a palesztin népnek. By today we are all aware that a number of organizations, including Al-Qaeda and Hamas, have been in fact established and have ever since been financed by the United States. My question is, how long the people of Gaza will tolerate this situation, will tolerate the fact that they have been victimized and terrorized by Hamas in a way, and they have been misled, and when will the time come when the people of Palestine will realize that they are being abused, taken advantage of, that Hamas is not representing their interests,
that they must get rid of Hamas. And an example substantiating the truth of this statement is that one of the leaders of Hamas, at Netanyahu's proposition, has received medical treatment in Israel. And let me close my statement, my question, with the point that the only legitimate organization in the West Bank is Fatah. Thank you very much. I'm from the military press from Zrínyi kiadó, as ex-journalist, and I would like... Magyarul legyen szíves, magyarul legyen szíves. Magyarul is? Jó, Zrínyi. Zrínyi kiadóból vagyok, és volt újságíró vagyok, So I'm a former journalist magánszemélyként and jelentkezem. I'm representing the publishing house Zrínyi, which is a military publishing house. Azt szeretném kérdezni, hogy ahogy hallottam az ENSZ-ben, az államoknak az elsöprő többsége támogatja a kétállami megoldást és az azonnali békét, a tömeggyilkosságok befejezését. És az a kérdésem, hogy vajon a nemzetközi közösség ezt az igazságos döntést, akár a hágai, gratulálok a dél-afrikai kezdeményezéshez, vajon ki tudja kényszeríteni, vajon rá tudja bírni Netanyahut a békekötésre. Ahogy hallottam már, a saját izraeli állampolgárok is Netanyahu lemondását követelik, és az azonnali békét. Tehát az a kérdésem, hogy végre a nemzetközi közösség a 242-es ENSZ határozatnak a nem teljesítése és minden egyebek van olyan erős, hogy kikényszerítse a békét. És azért mondom ezt ilyen szenvedéllyel, mert mi magyarok is körülbelül 500 évig idegen hatalmak elnyomása alatt éltünk. Most is. És egyes forradalmakban, és mi sem adjuk fel, tehát a szabadságot szeretnénk, és a békét. Köszönöm. Hát nem engedték, hogy angolul mondjam. Megkérték, hogy magyarul mondjam. So we all understand that the overwhelming majority of nations, the members of the United Nations, are in favor of an immediate ceasefire, immediate peace, and putting an end to the mass killings that are currently ongoing. And I would like to salute South Africa for their courageous stance and initiative. And at this point, I will ask my question. Do you believe, Your Excellency, that the international community, for example, through The Hague, is now powerful enough to force Netanyahu to engage in peace talks so that finally a peace settlement can be achieved, especially in light of the fact that Israeli citizens inside Israel are now claiming that Netanyahu abdicates and a new government is installed, so that finally at last resolution of the United Nations number 242 can be put into effect. We are asking this, I am saying this on behalf of the Hungarian people who have also suffered occupation and deprivation and the lack of freedom for 500 years, and many in the audience have claimed, intercepting the speaker, that that is the situation even today in Hungary, and that Hungarians stand for freedom and peace, that they would also like to see in the case of the Palestinian people. Okay, we'll answer the questions, so we'll answer the questions. Akkor megválaszoljuk a kérdést. We'll finish the first part with the questions, then we can take. Akkor először a kérdések, all the questions which were asked for now we answer. Yes, and then we can take another wave. Jó, tehát akkor az eddig elhangzott kérdésekre fogunk választ adni most, és azt követően pedig egy újabb szakaszt nyitunk meg, amikor kérdezni lehet majd. I think there is one question that you want to... Okay, I will start with Esther. Eszterrel kezdeni. I know Esther. Ismerem Eszter.
Very famous in Hungary. Ő nagyon híres asszony Magyarországon. Okay, thanks for the words regarding Palestine and Palestinian cause. Köszönöm szépen a szavakat Palesztinával és a palesztin üggyel kapcsolatban. Now, as far as I understood, you were asking about what is on the cargo that Houthis are targeted. Tehát arra vonatkozott a kérdés, hogy mi az a rakomány, amit a hutik blokkolnak. Nem menjen fel Izraelbe. Igen, so that the cargo cannot reach Israel. Ask the Houthis. Azt a hutiktól kell megkérdezni. How do I know? Én honnan tudnám? It's neither we are part, it's not our cargo, and it's not the Houthis decided to take an action towards what's happening in Gaza. Now they targeted those ships. Tehát nem a mi hajóinkról van szó, nem a mi rakományunkról van szó, a hutik önállóan hozták meg azt a döntést, hogy célba veszik ezeket a szállítóhajókat. Akkor kiegészíteném a kérdést. Az Amerikaiak milyen úton jutatják el a fegyvereket Izraelbe? On which route do Americans transport their arms to Israel? What is the transportation route for American weapons? For sure, not the Red Sea. Biztos, hogy nem a Vörös-tengeren keresztül. But anyway, and this has to be very clear, we have direct contact with the Yemeni legitimate leadership in Aden. In Aden. Egy nagyon fontos megjegyzés, hogy közvetlen kapcsolatban vagyunk a legitim jemeni vezetéssel Adenban. So this is the first one. The second question was Ferenc. A második, ez volt a válaszom az első kérdésre, a második kérdés Ferenctől érkezett. He asked two questions. The first one, where is the Muslim and Arab world? Az első kérdés ugye az volt, hogy hol van a muszlim és az arab világ. And if we are satisfied with the world. És hogy a világgal elégedettek vagyunk-e. We are satisfied with the streets, with the people. Elégedettek vagyunk az emberekkel, az utcával, az utca emberével. People have expressed clearly their refusal and rejection of what's happening on the ground. Az emberek egyértelműen kifejezték a visszautasítását annak, ami történik Gázában. Yet it has to be reflected on the government's will. Azonban ennek az álláspontnak a kormányok állásfoglalásában is tükröződnie kell. Now, where is the Muslim and Arab world? I would ask you, where is the Christian world? Hol van a muszlim és az arab világ? Tették fel a kérdést. Én azt kérdezem, hol van a keresztény világ? Wasn't churches attacked? Keresztény templomokat nem támadtak. Hospital attached to hospital. Keresztény templomokat. To churches, Christians were killed. Why do we have always to think of the Arab? Why the Jewish? Keresztényeket is megöltek. Miért kell mindig a zsidókra, illetve why do we always have to think of the Arab or Muslim? Az arab vagy a muszlim being. Emberekről van szó. It is a crime against humanity. Ez a bűncselekmény az emberiség. It does not entail a race or religion. Itt semmi jelentősége nincs a rassznak vagy a vallásnak. Now Hamas, the question about Hamas from friends. How do people see? I can't remember the question. It's about Hamas. Hamas is part of the Palestinian political and social structure. Ferenceket tette fel a Hamasra vonatkozó kérdést, a politikai és társadalmi struktúra része a Hamas Palesztinában. But I'm not here to represent anybody but Palestine. Én azonban azt a megbízást kaptam, hogy senki más, hanem csak is Palesztinát képviselj. I can't speak except on behalf of Palestine. Én nem szólalhatok meg senki más nevében, csak Palesztina nevében. So, if you're asking me about Hamas, and this is we say it clearly to everyone, every government, that Hamas is part of the Palestinian social and political structure. Ha Hamasra vonatkozik a kérdés, én csak azt válaszolhatom, amit mindenkinek válaszolni szoktunk, hogy a Hamas a palesztin politikai és társadalmi struktúra része. We might agree or disagree with them. Lehet, hogy velük egyetértünk, vagy lehet, hogy velük nem értünk egyet. Ez for sure it's not here where we can talk about it. De az egészen biztos, hogy ez nem az a kérdéskör, amiről itt tudunk beszélni. Peter. Péter. Okay. You made two corrections, I will make two corrections. Két javítást tettél, én is teszek most két javítást.
First of all, our issue is not with Jews, it is with the occupation. A problémánk először is nem a zsidókkal van, hanem a megszállással. Before 1947, Palestine used to have Christians, Jews and Muslims. 47 előtt Palesztina területén keresztények, muszlimok és zsidók egyaránt éltek. So, for us, it doesn't matter what's the religion or the background of the people behind the fence. As long as he is an occupier, we don't care of his background. Nem érdekel minket, hogy valakinek mi a vallása, vagy a rassza, vagy a nemzetiségi hovatartozása, vagy bármilyen, ha megszállóként van jelen, akkor őt megszállónak tekintjük. The second one, you said IDF, it is not defense, it's occupation. IOF. A második, ugye ezt a szót használta, hogy IDF, tehát az izraeli véderő, ez a szó helytelen, ez izraeli megszálló erőként lenne helyes. Az IOF a helyes megnevezés. That's our rhetoric, that's how we use it. Mi a saját magunk kommunikációjában nem használjuk azt a szót, vagy betűszót, hogy IDF, mindig azt mondjuk, hogy IOF. Now, It's right. now you also talked about Hamas being treated or blah blah blah. As again, I'm here to represent Palestine. És ő említette azt, hogy a Hamas vezetőjét Izraelben gyógykezelték, erre megint csak azt tudom mondani, hogy én itt azért jelenhettek meg, mert Palesztina képviselete a feladatom. And like in Hungary, like in any other country, you have parties whom you might agree or disagree with. És ahogy Magyarországon vagy bármilyen más országban is ugyanígy van, lehetnek politikai erők, pártok, amelyekkel nem értünk egyet. That's a normal case in any society. Ez egy teljesen normális jelenség minden társadalomban. You would like to add here something or after I finish? Szeretne hozzátenni valamit az elnök úr, vagy majd ha befejeztem én? Okay, majd ha befejeztem. She was asking about the international community would be able. The only one who might, the only one who can push Bibi to stop Bibi Netanyahu to stop his crimes and genocidal war is the Americans. Arra vonatkozott a kérdés, hogy végre elég erősen a nemzetközi közösség ennek, hogy véget vessen. Az egyetlen erő, amely ellen képes lenne Bibire nyomást gyakorolni, az amerikaiak. If any case goes to the Security Council, we know, the decision of that. Bármilyen ügy eljut a biztonsági tanácsba, annak a kimenetelét előre tudhatjuk. That's a veto, American veto. Mindig amerikai vétó lesz a vétó. And we mentioned this in our presentation that some superpowers were affected by Israeli lobbies and interests. Említettük az előadásunkban, hogy egyes nagyhatalmak, izraeli lobbisták és érdekek által vannak vezérelve, vagy befolyása alá kerültek. And if America was firm enough, Bibi would not have gone so long in this genocide. És ha Amerika szilárdabban állna a lábán, elég határozott lett volna, Bibi ebben a népírtásban nem ment volna el idáig. Particularly that you and everybody knows, even the child in the street knows that Bibi is carrying out this bloody campaign to maintain his political career. Everybody knows this. It's not a secret. Mindenki tudja, nem titok, ezt már az utcán játszó gyerekek is tudják, hogy Bibi ezt a véres kampányt a saját politikai túlélése érdekében hajtja végre. Még a tetemre hívtál, engedd meg, hogy néhány szóval. As I have been challenged, allow me to respond with a few words. Én azt mondtam, legalábbis ezt akartam. What I said is as follows. Izrael Palesztina ellen, sem Palesztinát Izrael ellen. Or at least this was my intention. Hanem a két ország békés egymás mellett éléséért vagyunk. That we are not supporting Israel against Palestine, neither Palestine against Israel. Ellenszó lemaradt, amikor mondtad, az ellenszó lemaradt. Tehát úgy mondtad szó szerint, hogy nem támogatunk se Izrael, se Palesztina mellett nem állunk. hogy a lényeg igazság. The word against was not there. Amiért mi ezt a mai találkozót szeretük volna megtartani. And the reason why we intended to hold the meeting tonight Az a békés kiút keresése.
was our intention to seek a peaceful way out. Úgy kell mondanom, szörnyűségek történtek mindkét oldalon. We must state it very clearly that terrible atrocities have happened on both sides. És mégis meg kell találni a kiutat. And yet, a way out must be found. Nem csak a két ország érdekében, Not only in the interest of these two countries, hanem a világ békéjében. but also in the interest of world peace. Mi, mint békekör, ezt képviseljük. Nem képviselhetünk más. As a peace circle, this is what we are advocating. Természetes dolog, We hogy cannot szolidaritást vállalunk egy olyan néppel, amely a hazájáért küzd. advocate for anything else, and it is a matter of course that we take solidarity with a people that is fighting for its own country. De ez nem jelentheti azt, hogy az a nép, vagy legalábbis annak a népnek egy bizonyos politikai frakciója úgy látja, hogy nem kell két állam, csak egy, mert a mi államunkban majd Izrael is benne lesz. But it shouldn't mean that Ez így nem megy. a certain group in that people entertains the vision that there is no need for a two-state solution because we will have our own state and that state will also include Israel. Ezért, mielőtt felkértem volna El-Husseini urat, hogy tartsa meg az előadását, It doesn't work like that. bonyolult ez a helyzet. So Mert mindkét before oldalon szélsőséges erők diktálnak. I invited Mr. Al-Husseini, His Excellency, to hold this presentation tonight. És ezeket az erőket le kell szerelni. I said that there are extremist forces on both sides. Mert They are egymást erősítik. dictating the course of events, and these extremist forces must be disarmed, figuratively speaking, because they are mutually reinforcing one another. És előtérbe kell állítani azokat a mértéktartó erőket, amelyek valóban érdekeltek abban, hogy ez a két ország megtalálja a békés utat. And moderate forces must be helped to come to the foreground, who see it as in their best interest for both of these countries to find a peaceful route into the future. Innentől kezdve teljes mértékben egyetértek a nagykövet úrral, aki azt mondta, hogy nem ez a helyszíne annak, hogy a Hamas politikáját, vagy bármelyik palesztin frakció, vagy politikai elem politikáját itt megvitassuk. So at this point, I would like to stress that I fully agree with His Excellency, the Ambassador of Palestine, when he said that this is not the right forum to discuss matters related to the policies of Hamas or of any other political group. És hogy mint nagykövető Palesztina egészének az érdekét képvisel. And I fully agree with his statement that as ambassador he is representing the interest of the entirety of Ezt, mint a Palestine. békekör elnöke, azért tartom fontosnak kiemelni, As the president of the Peace Circle, I find it important to emphasize this mert Fadi El-Husseini nagykövet úr a két államiság mellett foglalt állást. because Ambassador Fadi al-Husseini assumed a position in favor of the two-state solution, És ezt nagyon köszönöm neki. and for which position I would like to express my gratitude. Folytassuk a kérdésfeleleket. Let's continue the De bocsánat, egy mondat viszont válaszként, de nem az, hanem akkor sem szabad szélsőségnek hívnod. Bocsánat, nem szabad szélsőségnek hívnod azt, hogy valaki a hazáját védi a megszállás ellen. Ennyi. Köszönöm. Nem lehet szélsőségnek hívni. Endre, te is tudod. A position that somebody is defending, not only protecting, but defending their own homeland, such action must not and should not be called extremism. I know that you know this, Andrea, yourself.
Üdvözlök mindenkit! Üdvözlöm a nagykövet urakat! Welcome to all of you. A kérdés légy szíves, mert nagyon... Jó, rendben, szóval a kérdésem. The question. Arra lesz. Hogyan lehet semleges álláspontot képviselni abban az esetben, amikor Izrael előre megtervelt, kitervelt módon írtja a palesztinokat? Köszönöm! My question is as follows. How is it possible to adopt a neutral position when Israel is engaged in the deliberate killing of Palestinians in a way that has been pre-planned? Nekem szól ez a kérdés? Tessék? Én jövök. Ja, nem. Nagykövet úr! Dr. Keszély Péter vagyok. Ez a kérdés a nagykövet úrhoz szól? Igen. Jó, akkor a Simó úrnak szól a kérdés. No, this question was addressed to Mr. Shimo. Azt szeretném megkérdezni, hogy a földközi tenger a gázai övezetnél, hogy mennyire van lezárva az izraeliek által. How much is the Mediterranean Sea frozen or blocked by the Israelis around the Gaza Strip? Ugye onnan is kaphatnának nagyon sok segélyt, hajók által szállítva. Másik kérdésem, hogy mi van annak a hátterében, hogy ugye ott vannak a szomszédországok, például Jordánia, ugye a nép egyértelműen a palesztinok mellett van, az ország vezetői pedig nem csinálnak szinte semmit. And my other question is, what can be the reason, maybe the hidden agenda, some background things going on that can potentially explain the fact that around the Palestinian territories you have neighboring countries, including, for example, Jordan, where it is obvious that the people stand for Palestine, and yet the leadership of these nations have remained passive. What can be the potential reason for such a position? Tessék, most már tényleg. Jó, hát köszönöm. Tiszteletem a nagykövet úrnak, hiányoló beszédében a közvetlen beszédet a magyar közvéleményhez. Amit tetszett mondott, majdnem mindenki tudja. Hiányolom, hogy például miért nem emelik ki, hogy miért nem emelik ki, hogy 47-ben lakott Izrael, 1,5 millió palesztin volt, és fél millió zsidó volt. Miért nem emelik ki? Why haven't you highlighted in your speech the fact that in 1947, 47-ben, there were 1.5 million Palestinian people here, and only 500 million Jewish people. És akkor most... És a kérdésem, mi akkor, ha Orbán Viktor háromszor nem engedte se demonstrációt, se... Csak fordítás. Fordíts legyen, hogy nehogy kimaradjunk valami. Elnézést kérem. Aki fog kérdezni, akkor mondjon a nevét, legyen kedves. Alfarmán Hussein. Alfarmán Hussein vagyok. Irak származás. Iraqi Hungarian citizen, Iraqi background, Hungarian citizen. So I'm missing from your speech a direct address to the Hungarian people. What was included in your speech is common knowledge in Hungary. Everybody knows these things. However, I am missing highlights from your speech such as in 1947 there were 1.5 million Palestinian people and 500,000 Jewish people in Hungary. Mivel a magyar média nem engedett, én nézem Hír TV-t, and I am watching the Hungarian media, public service television, Hír TV, and other channels. Akkor a palesztin követség nem tudnak egy monitort tenni, hogy Facebookon, vagy Instagram. And the news about Palestine is not. So I'm asking you, couldn't you address directly the Hungarian people? The Palestinian embassy, maybe it could have initiated a platform on Facebook through which you can convey communication to the Hungarian people, because in the media there is nothing about Palestine. Hogy felvenni kapcsolat a magyar zsidó szervezeteket. You could have contacted and could still contact Hungarian Jewish organizations. Thank you. István Zsifkovics is my name. A nagyhatalmak létrehozták
Ne beszéljünk. Nagyhatalmak létrehozták Izraelt a második világháború után. The superpowers created Israel after World War II. Akkor megvoltak azok a bizonyos határok, amit kijelöltek Izrael számára. At that point, certain borders were delineated that would be the borders of the És state az of is le volt Israel. fektetve, hogy Jeruzsálem nem lehet a fővárosa, mert 3 nagy vallásnak a székhelye. And it was also clearly stated that Jerusalem can never be its capital because it is the seat of 3 major world religions. Tehát elnök úrnak is igazol a békére való törekvéssel kapcsolatosan. So the president is right in his aiming for peace. Amit hiányolok a diplomáciai kijelentések, deklarációkban, hogy miért nem hivatkoznak önök arra, hogy az egy béketárgyalás alapja, hogy vissza kell menni addig, hogy a telepesek, izraeli telepesek palesztin területre, és miért lett elismerve a magyar állam folytán is Jeruzsálem fővárosnak. Ezt nem látom a kommunikációban, és ez nagy hibának tartom. Tehát, hogy még egyszer, hogy akkor, hogy lehetne visszamenni arra... A béketárgyalás alapja lehetne, hogy menjünk vissza az eredeti határokra. The foundations for the peace talks should be a return to the original borders that were identified originally on the one hand, so that you should specify that the foundation for peace talks should be the borders, the 1947 borders. És vagy ne ismerje el senki akkor Jeruzsálemet Izrael fővárosának, vagy akkor legyen az is majd a leendő Palesztina fővárosa. And either nobody should... Ez lenne számomra, de nem látom a diplomáciát, hogy ezt itt jól kommunikálni. And Jerusalem was excluded as a potential capital. Nagy területvesztés van itt az esetben. Elnézést, Jeruzsálem fővárosi státuszával kapcsolatban mi volt az eredeti, hogy az nem lehet? Így van, nem lehet a jelenlegi. Nem lehet csak Izraelnek a fővárosna, hanem mind a 3 vallásnak a főváros. Jerusalem cannot be the capital of only Israel because it's the seat of 3 major religions. And then Jerusalem. Miért nem jelenik ez meg? Nagy területvesztés volt, izraeliek mentek palesztin területre, és mindenki hivatkoznak arra, jó a béketárgyalás, menjünk már vissza odáig, amit létrehoztak. So a lot of land has been lost because the Israelis were extending their occupation, and you are not highlighting that in your communication. Köszönöm szépen, itt befejezzük, mert 7 órakor nekünk innen de kell Simó úr, 2 fontos dologra 7 szeretnék rákérdezni, amiről nem volt szó. Hogy állok hogy válaszoljon a kérdésekre. Nagyon prózai módon szeretném megmondani, hogy miért kérjük ezt. Azért, mert 20 000 forintba kerül, és hogyha átlépjük a 7 órát, akkor további 20 000 forintba kerül, amit nem tudunk megfizetni. Köszönjük szépen, legközelebb! Kettő fontos kérdés van. Egy, hogy áll a per a Hágai Nemzetközi Bíróságon, mert nem tudunk róla semmit, mert a médiák mindent eltitkolnak. Ezt a dél-afrikai nagykövet úrtól kellene megtudni, hogy milyen kilátások vannak, és hogy áll a per. Ezt kérdeztem is. Igen. És akkor a másik pedig az, hogy ide a nagykövet úrhoz, hogy az arab államok, hogy miért nem segítenek Palesztinának, hiszen Izrael egy megszálló állam. Ugyanilyen megszállás alatt állunk mi is, és ugyanez megtörténhet velünk is, hogy az izraeliek már kitették a táblát, hogy gyertek haza, ott van a zsinagóga, vagy mi a túró előtt, egy hatalmas nagy piros tábla, hogy gyertek haza. Megtörténhet velünk is, hogy egyszer csak azt mondják, hogy ez az ő hazájuk, és ugyanott leszünk, ahol a palesztinok Palesztinában. És ezért kell a keresztény erkölcsiség nevében, ezért kell kiállni a palesztinok. Kifejezte a palesztin nagykövet úr szolidaritását, vagy csak Izraelben képes magánnézeket elviselni. És tereket átneveztetni. A teremtésre kér, hogy maradhassunk tovább. Don't hear the money. It's for this place. Okay, but we are in...
a bérleti díjra. Helyes. Let me ask Answer. excuse me. Eastern. But we have something else to do. But he can stay. Okay, I will try to answer the question. There is more money this year. So we can stay until tomorrow. 1.5 hours, please. Még Isten pénzét összegyűjtöttük, tehát nem csak 1 órára elég, hanem másfél órára. Szeretném, hogyha holnap a sajtóban az jelenne meg, hogy megvették a palesztin nagykövetet. Nem tomorrow that the Palestinian ambassador has been bought. Soha nem eladott. Okay, I'll answer the questions. We'll start with Nakba, 1947, A 1948. 47-es Nakbával, 47-48-as Nakbával szeretném kezdeni, így válaszolva a kérdésre. When I was invited by Mr. Andre, the sections were predetermined. Amikor meghívást kaptam Endrétől, akkor a témákat előre megfogalmaztuk. And the protocol of any lecture or meeting is to stick to the points. És minden egyes ilyen megszólalásra érvényesek a protokollszabályok, miszerint az előre meghatározott pontokhoz kell ragaszkodni. There is always much to talk about Palestine. Ha Palesztináról van szó, akkor mindig nagyon sok a mondani való. But now we have two issues that needed to be highlighted. First of all, the genocide taking place in Palestine now. Most azonban konkrétan 2 dolog esetében volt szükséges, hogy ezt kiemeljük. Az egyik a Palesztinában zajló népirtás. And second, the nature of the relationship between Palestine and Hungary, because many people are not really aware that there is strong relationship between the two countries. A másik pedig Palesztina és Magyarország között a kapcsolatok természete, mert nagyon sokan nincsenek azzal tisztában, hogy a két ország között erős kapcsolatok. The agreements, the twinning agreements, many people do not really know about this. A testvérvárosi megállapodások is ezt fémjelzik, és nagyon sokan ezt nem is ismerik. Now for the Nakba, we have always a saying, if you don't know, this doesn't mean that it is not there. A Nakbával kapcsolatban mi mindig azt a mondást hangsúlyozzuk, hogy ha nem tudunk róla, ez nem jelenti azt, hogy a dolog nem létezik. We have the most active social media embassy in town. Nálunk van a legaktívabb közösségi oldal a mi nagykövetségünkön. The most active. A legaktívabb. Even more active than the Americans. Aktívabbak vagyunk, mint az amerikaiak. I think many people here know this. We have 7 platforms. Sokan ismerik az itt jelenlévők közül ezeket. 7 ilyen platform. TikTok and YouTube and Telegram. TikTok, YouTube, Telegram is ide tartozik. And if you compare between our social media and Israeli, you will find a huge difference. És ha mi közösségi oldalainkat az izraeliekkel összehasonlítják, nagy különbséget látnak majd. And we have also to thank the supporters of Palestine. Some of them are here. Kötelességünk köszönetet mondani Palesztina támogatóknak. They helped us to translate more than 100 movies during this genocide. More than 100. Több mint 100 filmnek a lefordításában segítettek nekünk a támogatóink ezen jelenlegi népírtás alatt. So the Nakba and all the genocides, the massacres committed by Israel since 1947 are listed on our website. Tehát a Nakba maga és az összes többi népírtás és vérontás és igen, tehát gyilkolásnak a listája ott van a weboldalunkon, amit 47 óta Izrael elkövetett. In English, in Hungarian, and in every language. Angolul és magyarul és minden elképzelhető nyelven.
The second question was about the borders of 1947. Következő kérdés a 47-es határokra vonatkozott. Nem tudom, ezt a kérdést kitette fel. First of all, you said Jerusalem is not there. Jerusalem is part and parcel. If Palestine did not wish to include Jerusalem with any peace agreement, we would have done peace long time ago. A Jeruzsálem egy kulcskérdés, mert ha Palesztina nem ragaszkodna ahhoz, hogy Jeruzsálem legyen a fővárosa, akkor már régen megszületett volna a béke. Jerusalem is part and parcel of Palestine. Jeruzsálem azonban elvitathatatlan része Palesztinának. Whether Bibi like it, whether Jacob doesn't like it, it is part of our land. Hogy Bibinek ez tetszik-e, vagy bárki másnak tetszik-e, ez teljesen lényegtelen, ez a mi földünk, mi országunk része. Now in 1947 borders, you mean the partition plan in 1947, is that right? 47-ben ugye, ha húzták meg a határokat, akkor történt a felosztása a területnek. Okay, the Palestinian leadership accepted in 1988 United Nations resolutions 338 and 242. A 338-as és 242-es határozatát az ENSZ-nek a palesztinok 88-ban elfogadták. Which was a huge compromise by the Palestinians, huge compromise. Ez egy óriási kompromisszum volt a palesztinok részéről. Accepting only 22% of historical Palestine. 22%-nál nem többet elfogadtuk, hogy marad majd a történelmi Palesztinából a mi földünk. That's why it would be extremely hard to make any further compromises. You have already done the maximum. Ez után nagyon nehéz lenne bármilyen további kompromisszumot kötni, hiszen akkor már a maximumot meghoztuk. And just to add something, Israel did not announce its borders until this moment. És még egyszer, még egy valami, Izrael a jelen pillanatig nem hozta nyilvánosságra hivatalosan, hogy hol húzódnak az ő határai. Perhaps it's the only country in the United Nations that does not declare its borders. Talán az egyetlen ENSZ tagállam Izrael, amely nem deklarálta a határait. The following question about the criminal court. Ezután pedig a Nemzetközi Büntetőbíróságról hallottunk kérdést. The criminal court the verdict should be soon, as far as I know. Amennyire tudom, hamarosan várható a határozat, a döntés. If the verdict is positive in our favor, inshallah. Inshallah, tehát ha minket fog támogatni ez a döntés, pozitív lesz. It should be directed to the Security Council. Akkor ez az ügy a biztonsági tanács elé fog kerülni. To implement. Azzal, hogy végre kell hajtani. Which means American veto. Ami amerikai vétót jelent. Why Arabs? I think we answered the same question. It's not about Arabs, it's not about Muslims, it's about a human dignity, a human life, a human value. Hogy az arabok miért nem, azt hiszem, hogy erre már választottunk, itt nem az arabokról van szó, az emberi méltóságról, emberi értékekről, ember életről van szó. I was also to add, I have 1 minute, yes. I wish to add something about extremists. A szélsőségesekről egy dolgot hozzáfűznék még. The Likud party is extremist. A Likud párt egy szélsőséges párt. If you review the main constitution of the Likud party, they disqualify the presence of people west of the river of Jordan. Tehát, hogyha megnézzük az alapító királyát a Likud pártnak, akkor ők diszkvalifikálták azokat a személyeket, akik a Jordán folyótól nyugatra vannak. And if you listen to the speeches of Israeli ministers, members of Knesset, miniszterek vagy akár Knesset tagok által elmondott beszédeket végighallgatjuk, who have said plenty of horrible things, you would know that there are many extremists running the government. Akiknek a nyilatkozatai nem szűkölködnek a rettenetes jelentésekben, akkor láthatjuk, hogy nagyon sok szélsőséges található a kormányzat berkeiben. Thank you so much. 7 o'clock. I'm done. Köszönöm szépen.
válaszait. I would like to thank our dear guests, for this presentation as well for these answers. This issue, this matter has not been exhausted, therefore cannot really be closed. But such a forum does represent an opportunity for your country to make your voices heard. Én biztos vagyok benne, hogy az ítélő újságírók igyekeznek majd korrektül tolmácsolni az itt elhangzottakat. And I am certain that the journalists present here today will make a serious effort to communicate the messages that were conveyed through this forum to the public in a fair and truthful manner. As for myself, A magam részéről, mint újságíró megígérhetem, hogy holnap egy hírösszefoglaló jelenik majd meg a békekör oldalain. as a journalist, I can make the following promise tomorrow. A summary news will appear on the pages of the Hungarian Peace Circle, summarizing your messages here tonight, as well as the essential points made in the course of the debate following your presentation. Köszönöm még egyszer, és kívánom, hogy önök mielőtt érjék el álmukat a független, önrendelkező szabad Palesztin. Thank you once again. A self-determining, sovereign and independent Palestine.